Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ez itt a kezemben a Xiaomi 14T Pro. A T betűvel ellátott modellek kamerás fókuszt kapnak a Xiaominál, a Pro megnevezés pedig komoly teljesítményt sejtett, és itt pont ez a helyzet. Remek fotós képességek és bivajerős hardware található ebben a telefonban, mindezt 330 000-es listaáron. Ez a telefon egyébként szinte ugyanaz, mint a sima 14T, három fő különbséggel, gyorsabban tölt, sokkal erősebb benne a hardware, és az elsődleges kamera egy komolyabb darab. Érdekel a telefon? Akkor nézd meg a videót, kezdjünk! Ha megveszed, a következőket kapod a dobozban: magát a telefont, egy tokot, egy USB-A USB-C töltőkábelt, némi papírmunkát, valamint egy SIM kiszedőt. A töltő adapterről a vásárlónak külön kell gondoskodnia. Mutatom is közelebbről. Nálam a kék titán szín jár, de létezik még titán szürke és titán fekete is. A titán itt csak marketing szöveg, a telefon kerete alumínium, nem titán. A dizájn szerintem jól sikerült, de gyakorlatilag megkülönböztethetetlen a múlt héten tesztelt 14T-hez képest, főleg, hogy ugyanebben a színben járt nálam az is. Méretekben is szinte megegyezik a kettő. Egy minimálisan lett ez vastagabb és egy kicsit nehezebb, mert komolyabb hűtés kellett bele a komolyabb rendszercsip miatt. Kézben tartani kellemes minőségi az összhatás, de az érezhető, hogy relatíven nehéz. Az összes gomb a jobb oldalra került, a bekapcsoló gomb pedig texturált felületet kapott a jobb észlelhetőség érdekében. A telefon tetején pedig van infra is, így távirányítóként is használható. A kijelző védelméről hivatalos infó nincs, de kínai források szerint egy Xiaomi Shield üveg van elől és hátul is, illetve egyébként van a kijelzőn gyárilag egy plusz fólia is. Van vízállóság is, IP68 szabványt kapott, vízbe is merülhet, nem lesz baja. A kijelző az egy az egyben az előttből érkezett, és a 14T-ben is ugyanez van. 6,67 hüvelykes Crystal AMOLED kijelző van benne, 1,5K-s felbontással, 144 Hz-es max képfrissítési rátával, HDR10 plusszal, Dolby Vision támogatással és 68 milliárd színárnyalat megjelenítésére képes. 3840 Hz-es a PWM dimmingje és 100%-os DCI-P3 színtér lefedettség jellemzi, illetve max 4000 nites pontszerű fénysűrűséggel büszkélkedhet, teljes kijelzőre 1600 nitet tud. Természetesen van Always On Display funkciója is. A megjelenítő szép képet ad, a szokásosnál élesebb a 1,5K-s felbontás miatt, remek a színmegjelenítés is, nincsen rá panaszom, kiváló ez a kijelző. Egyedül az LTPO az, ami nekem hiányzik a felhozatalból. A kijelző alatt van az ujjanyomatolvasó szenzor, ez jól, gyorsan felold, és egyébként pulzust is tud mérni extra gyanánt. A hangzás remek, hangosan, tisztán szól, jók az énekhangok is, és van némi basszus is. A hardware az felső kategóriás, MediaTek Dimensity 9300 Plus chip van benne, 12 GB RAM-mal párosítva, ami virtuálisan tovább bővíthető a tárhelyből, a tárhely pedig 512 GB-s UFS 4.0 kivitelben érhető el itthon hivatalos forrásból. Ez a tárhely, ez bőségesen elegendő, nyilván a rendszer futtatása pedig sima és zökkenőmentes. A MediaTek csúcs chipje csúcs számokat hoz a benchmarkokon, a legerősebb telefonok között van a 14T Pro, van benne craft rendesen, ahogy láthatjátok. A stressztesten azért megizzad rendesen, 65%-os stabilitással lehozza ugyan, ami átlagos a csúcs csipek mezőnyében, viszont eközben a telefon tűzforró, kézbe venni olyankor nem túl kellemes. Játékok esetén sima a történet, semmi sem tudja megakasztani, bármit maximális beállításokkal elfuttat gond nélkül. Melegedés ilyenkor is van, de nem éri el a kellemetlen szintet, szóval átlagos felhasználás esetére tökéletesen belőtték a hűtést. Adatkapcsolat terén Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség is adott, Wi-Fi-ből a 7-es szabványt is ismeri, Bluetooth-ból is az 5.4-es van benne. A telefonbeszélgetések, a GPS, a térerő az mind hibátlan volt a teszt során. Szoftver, HyperOS operációs rendszer, Android 14 alapon jelenleg ez a legújabb. Személyre szabható, stabil rendszer ez, rengeteg funkcióval. Nekem tetszik, jó használni. A fő funkció, hogy most már a Gemini is bele van integrálva, használható az összes AI funkciójával, mint például élőtolmács, szövegösszefoglalás vagy live chat Gemini-jal, valamint már itt is van Circle to Search, azaz képkarikázás után megmondja, hogy mi az, amit bekarikáztál. Az AI-nak vannak fotószerkesztős aspektusai is, például kitörölhetők tárgyak a fotókról,
vagy akár a fotók is kiterjeszthetők az AI segítségével. A szokásos funkciók is megvannak és jól működnek, mint például a multitasking. Lebegő ablakok vagy az osztott képernyő is a már megszokott módon használható, akár egyszerre 3 app is egyszerre használható így. Előre telepített alkalmazások szerencsére csak néhány eleve népszerű van rajta a gyári és a Google alkalmazásokon kívül. Támogatását tekintve 4 fő rendszerfrissítést fog kapni, azaz Android 18-ig megy el, valamint 5 év biztonsági frissítés az ígéret. Hogyha érdekel részletesebben ez a rendszer, ide fentre kattintva elérhető a HyperOS videóm. A telefonban egy 5000 mAh-órás aksi biztosítja az üzemidőt. Az egy napot simán kibírja a telefon átlagos használattal. A PCMark üzemidő teszten elért kereken 14 órás idejével átlagos, középmezőnyben van, de nem üzemidőbajnok. Tölteni lehet vezeték nélkül is, akár 50 watttal, vezetékesen pedig akár 120 watttal tud töltődni a Hypercharge technológiával. A teljes feltöltés 24 percet vesz igénybe, ami kiváló érték, de ehhez megfelelő adapter beszerzésére van szükség. Én ezzel a 120 wattossal töltöttem, amit 13 000-ért kínál a Xiaomi. A hátlapon bár 4-nek tűnhet, csak 3 kamera van, az egyik lencse mögött a LED villanók kaptak helyet. Az optikákat és a szenzort a Leica fejlesztette közösen a Xiaomival, a Leica Summilux felirat is árulkodhat erről. A kamera felhozatal nagyon hasonló, mint a sima 14T-nél, de mégis más. Az elsődleges egy új 50 megapixeles Light Fusion 900 szenzor. A telefotó szenzor ugyanaz, de itt más rajta az optika, 2,6-szoros nagyításra képes, ami 60 mm-nek felel meg. Az ultraszéles az viszont egy az egyben megegyezik, ahogy az előlapon található 32 megapixeles egység is ugyanaz, mint a 14T-ben. A kamera app a szokásos, van kétféle Leica képfeldolgozási lehetőség, a vibráns színek vagy az autentikus színreprodukció. Én egyébként az utóbbit használtam a fotókhoz most is, nekem jobban tetszenek ezek a kicsit drámaibb hatású, kontrasztosabb képek a szaturált színekkel szemben. A kamera app használata nagyon egyszerű, a képek nagyon gyorsan készülnek, és a képfeldolgozás is gyors, az új Fusion Elem AI képfeldolgozó rendszernek köszönhetően. Mutatom a fotókat. Az elsődleges felvételei remek minőségűek, ebben biztosan nem fogsz csalódni. A képek simán zászlós hajó szintűek. Az ultraszéles képeit is elég jónak találom, de érezhetően kevesebb részlettel dolgozik, de a dinamika, valamint vonalélesség is nagyon rendben van. A telefotóval készült fotók is szuperek, 2,6-szoros nagyítást kínál. Tetszetősek, jó képek készíthetők vele. Makró funkciója nincs, de azért lehet elég jó közelieket készíteni. A portrék szuper minőségűek, jó a háttérelválasztás és a bokeh hatás is. Szoftveres Leica portré stílusok azok most is elérhetőek. Gyújtótávból 4 félét kínál a kamera app alapból, tehát elég sok a variációs lehetőség. A selfie-kkel is elégedett vagyok, ha ideálisak a körülmények, lehet vele szuper képeket készíteni, de részletességben azért vannak ennél jobb konkurensek. Éjszaka automatikus éjjeli móddal gyorsan készülnek a képek, és ezek érezhetően jobbak, mint a sima 14T-nél, elég jól eltalálja az egyensúlyt, a zajszint is rendben van, tetszenek ezek a fotók. Az ultraszélesnek remek a dinamikája, és a fehér egyensúlya, viszont a fotók elmosodottak, lágyak, viszont érdekes mód jobbak, mint a sima 14T-nél, ugyanazon szenzor ellenére. A telefotó éjjel átlagos képeket készít, nincsen vele bajom, de a képek sötétebbek, mint ideális lenne, viszont jól használhatók. Videók terén 8K 30 képkocka a maximum az elsődlegesnél, az összes többi egység, beleértve a selfie-t is 4K 30K-ra képes. A videókkal elégedett vagyok, sok a részlet, szépek a színek, szép a mozgás megjelenítés és jó a stabilizálás is, de azért van némi képzaj. Séta közben is teljesen jó a stabilizálás. Az ultraszéles felvételei nappal jók, nincsen rá panaszom, bár a zaj itt még erőteljesebb. A telefotó jól stabilizál és remek felvételeket tud készíteni nappali viszonyok között, de képzaj itt is egészen megfigyelhető. Éjszaka a felvételek még zajosabbak, nyilván, de az elsődlegessel teljesen jó videók készíthetők, látszanak a részletek is, jó a dinamika is. Az ultraszéles felvétele lényegesen zajosabb, lágyabb, ez azért 300 000 fölött, hát azért vannak már ennél jobbak jócskán. A telefotó éjjeli videói viszont meglepően jók, sok a részlet és jó a dinamika is. A 14T Pro teszt végére értünk, nézzük az összegzést. Az elődnél nyilván jobb lett,
Ez a telefon ez szinte minden aspektusban remek készülék, a zászlóshajó modellek közé ez a belépő, egy kedvezőbb árcímkével, 330 000 forint, 512 GB-s tárhellyel. Bivajerős hardware, sok tárhely, jó a kijelző, jó a hangzás, gyorsan töltés, egészen ügyes a kamerarendszer, az elsődleges egység az minden körülmény között remek fotókat, illetve videókat készít. Jó a szoftverje is, van már AI is, szóval igazából minden téren ügyes, minden van benne, de a 330 000-es ár azért ezen a szinten rengeteg jó telefon kapható már, ennyiért S24 Plus is hazavihető, vagy akár egy OnePlus 12 is, ami ennél azért egy kicsit komolyabb készülék. Megjelenéskor adtak mellé egy tévét, úgy tényleg bombavétel volt, de ez a promóció sajnos már kifutott. Most az a tanácsom, hogy egy kicsit várjatok, amíg elkezd csökkenni az ára. Én mindenképpen ajánlom ezt a telefont, csak tényleg egy kicsit érdemes még várni, hogy lejjebb kússzon az ára 300 000 alá. Te mit gondolsz az új Xiaomi 14T Pro-ról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer is a figyelmet, legyen szép a napotok, sziasztok!